lányok, mert alapból mindig túl kell mindent kiabálni. Lányok, akkor tőletek is először egy nevet kérek szépen. Béke Flóra. Berestegi Nóra. Flóra és Lóra? Nóra, bocsánat. Flóra és Nóra. Így már egyszerűbb is. Lányok, bronzérmes lett a Postás Ese csapata. Hogy éreztétek? Erre számítottatok? Fordulóban is a Kási nyerte. Igen, hát itt már itt volt a tavaszi forduló, nyilván láttátok az eredményeket, tudjátok is. Most itt az őszi fordulóban pedig abszolút helytálltatok. Szerintem igen. Mindenki jól teljesített, szerintem. Akkor összességben elégedettek vagytok. Igen. És neked még, Flóra, egyéniben is van egy érmed. Igen, harmadik helyezés lettem. Ez melyik? Korosztály 2006-os korosztályból. Hogy érzed, mi vezetett ehhez a sikerhez? Mi kellett ehhez? Hát kellett egy kicsi szerencse is, de legfőképpen nagyon koncentráltam, és jól sikerültek az eredmények. És meg lett az eredménye. Szerek közül, ha választhatnál, ma mi volt a kedvenced? Korlát. És miért pont a korlát? Szerintem az sikerült az egyik legjobban. Mindig az a kedvenc? Igen. Neked? Nekem a talaj, mert mindig az sikerül. Serdülőben is azt csináltam a legjobban. Ilyenkor büszke vagy a csapattag Flórára, hogy igen, ő ilyen jól szerepel? Drukkoltak egymásnak. Igen. De miben vagy a legjobb? Melyik szered az? Szerintem talaj, mert hát ott is már dupla csavarozom. És hát szerintem az a legerősebb. Igen, és ma, ahogy néztem, most közben picit puskázok, hogy ma egyébként a postás csapata volt a legjobb, tehát tényleg attól függetlenül, hogy az összesítésben harmadik helyen végeztetek, ma a legerősebb csapat voltatok. Én szerintem is, nagyon örülök ennek. Ennyire jó a postás? Igen. Minek köszönhető ez? Az edzések, a felkészülés, vagy ilyenkor versenyen még inkább odateszitek magatokat? Hát, inkább a versenyen sokkal jobban oda teszünk magunkat. Mire kell ilyenkor figyelni egy ilyen komoly nagy versenyen? Hát, hogy fönnmaradjunk a gerenden, és hogy minél szebben csináljuk a dolgokat. Te hogy látod? Hát, spiccelni kell, meg szépen kell csinálni, és fenn kell maradni. És hát szépen csináltátok, meg lett ez a ragyogó hely, úgyhogy gratulálok nektek. Köszönjük. Köszönjük szépen!